Sziasztok! Itt van ez a 1,5 méteres kis terület, ahova én a tormát ültettem még tavasszal. Látjátok, egész jól bírják. Nagyon-nagyon szép nagy levelei vannak. És hát 2 tormát is kiültettem, ott az egyik, ott a másik. Szerintem nagyon jól néznek ki. Jövő húsvétkor nagyon finom tormakrém lesz belőlük. De amiért ma mégis idejöttem erre a kis területre, úgy döntöttem, hogy ezt a nagyon-nagyon pici kis terület, ezt a 1,5 métert ki fogom használni, és fogok csinálni 2 sor céklát és egy sor mángoldot, egészen a hagymáig el fogok menni. Ez a Jancsi hagyma, látjátok, itt már el is kezdett virágozni. Szóval itt ki kell alakítanom nekik 2 sort, igazából 3-at. Első lépésbe hát ezt a kőkemény földet kicsit föl kell lazítani. Első lépésben itt van egy kis levél mulcs, ezt eltávolítom, mert ezt későbbiekben vissza fogom rakni a frissen vetett növényekre. Én az ásáshoz most is ásóvillát használok, szerintem ennél nincsen tökéletesebb eszköz, álljunk is neki. Ha egy kicsit rámegy a torma levelére a föld, nem kell aggódni, nem okozunk vele nagy problémát. Fel is ástam, látjátok, egész szépen fel lehetett ásni, nem volt túl nagy munka, és most jön a vetés. Na hát, ahogy mondtam, akkor mángoldot és csíkos céklát vetek. Ennek most van az ideje, június az tökéletes időpont mind a kettőre. És mind a kettőnek van egy jó tulajdonsága, hogy mind a kettő mehet fél árnyékba, vagy akár teljes árnyékba. Nálam ez a cékla kísérletképpen megy most teljes árnyékba. Ezt a csíkosat, bevallom őszintén, a kertben még soha nem vetettem, és igazából nem is tudom, hogy fog viselkedni, szóval ez egy tesztév lesz. Első lépésben kihúzzuk a barázdát, amivel biztosítani tudjuk neki a megfelelő vetési mélységet, ami kb. 2-3 cm. Amúgy maga a cékla és a mángold azok viszonylag jó barátok, azaz egymás mellé könnyedén lehet vetni. Ez a mángoldnak a magja, ő kerül majd legbelülre, másik 2 külső sor a cékláé lesz. A vetési távolság 2-3 cm, de ha kicsit sűrűbb, akkor majd az apróbb mángoldot, azt pedig majd ki lehet egyelni. Lesz rá lehetőség. Természetesen minden sort meg kell jelölni. Jöjjön a csíkos cékla, kicsit szűkös a hely. Ezt mondjuk egyből vissza is temetem, és akkor egy kicsit könnyebb dolgom van. Csíkos cékla, ez is, mint mondtam, 2-3 centiméter mélyre fog kerülni. A csíkos céklának a magja az így néz ki. Ezt is lehet egy kicsit sűrűbben vetni, mert a kelési aránya a céklának mondjuk jó, mondjuk a csíkosnak konkrétan nem is tudom, hogy milyen lesz, szóval én ezért is vetem egy kicsit sűrűbben, de ugyanakkor a céklát ugyanúgy lehet egyelni, és a céklát különben nem csak savanyúnak lehet felhasználni, hanem nagyon-nagyon finom, például egy krumplipurével, egy krumplival keverve, szerintem egy egész kellemes, ilyen céklás krumplipürét lehet létrehozni, nagyon brutálisan rózsaszín színbe. A gyerekek, ha nem nagyon szeretik a céklát, szerintem egy ilyen kísérlettel érdemes próbálkozni, mert ez a rózsaszín szín általában szokott tetszeni, legtöbbször a lányoknak, de van úgy, hogy a fiúknak is. És akkor a maradék céklát ide belevetem. Látjátok, szinte semmi nem látszik. Elvetettem a céklát, elvetettem a mángoldot, mángold van belül. Itt van az egyik céklasor, a másik. És várok egy pár hetet, és akkor megjelenik majd a növény. A kicsi kis palánták megjelennek, és szükség szerint természetesen majd egyelek. Most még 2 dolgom van. Az első, hogy most jó alaposan a földet belocsolom. A második pedig az, hogy ha nyírom a füvet, kap egy kis friss fűmulcsot, hogy a kiszáradástól védjem a földet. Ami külön extremitás, hogy itt van a szőlő, azaz emiatt az egész növény, egész fejlődés
egész nyáron jó eséllyel árnyékba fog történni. Emiatt lehet, hogy például a céklának kisebbek lesznek a gumói, a mángolt se fog olyan szépen megnőni, de ezt majd kiderítjük közösen, és meglátjuk, hogy van-e értelme majdnem teljes árnyékba elvetni mángoldot és céklát. Ha kíváncsi vagy az eredményre, kövess be, nézd meg a csatornámon az előzményeket, és talán augusztus és október környékén valahol majd látni fogjuk az eredményt, a végleges eredményt. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!